A tegnapi GTA az durva volt. Az a Ja. rengeteg csaló geci. Most itt invite-olniba játszok, én többet nem lép be a publikusba biztos. Mi? Hát mi? Jó volt az. Faszom. Nem tudom mi a bajod vele. Szar. Igen, nem Csak egy pár modder volt. pár. Mint pár repkedő kocsi. Úristen. Minden lófasz. Csaló gecik. Mi már GTA. Hát mi van? Nem tudom, milyen jó csalni ebbe a játékba. Nem izgalmasabb. Élvezik. Nem így csícsimán nélkül játszani, ez unalmas. Hát eddig is úgy játszottam. El voltunk vele sokáig. Sokáig. Én soha nem fogok ebbe a játékba csalni, mert ez... Te nem, én igen. Ez a baj. Mi baj? Nem tudom. Én nem El szoktam... lehet így lenni. Én nem Mert szoktam... pénzt ilyeneket azokat nem csalok be. Csak Hát- így érted, így baromkodás az így jó amúgy. Hát kontrollék is csalás nélkül tudtak baromkodni sokáig. Hát mennyi rész van? 73 részig. Hát geci sok rész van, de akkor is. És akkor ők nem csaltak, azért ezt hozzáteszem. Szerintem. Majd csak nem. Hát mondjuk Van Pence... egy Pence Questem. Valami QSII bejelöl. És ilyen hentályos kép van rajta. Hívjál be, hogyha már bent vagy invite-oljuk. Mindjárt Vagy nem vagy még benn? Bent vagyok. Ne? Akkor báramozunk be. Ja, kimegyek Trevorla épületből. Ja. Invite-on. Ez a GTA foglal rengeteg helyet a videók, ja izé, SSD-n. 108 giga. Geci nagy játék. Az a baj. Ez foglalja egész helyet szinte. Jó. A Little Nightmare is. Valamennyire. Közben mit mondtál? Mondom, a Little A Nightmare bejött is. öcsém az 10 szaklat. Izé a Nightmare 2 is izé 6 gigát foglal, de mondjuk az nem olyan sok annyira. Úristen, 6 giga. Két ilyen meg 108 giga. Meg a Dying Light is azért 30 valány giga, azért az se kevés. Nem is valami sok. A hívsz amúgy? Igen, lépek ma be. Ha. Itt is esik az eső, de jó. Játékba? Vagy Aha, nálad? GTA-ba is esik az eső. Ja. Fasza. Itt nálunk csak csöpörgé. Az a baj, nem találom azokat a srácokat, akikkel játszottunk, az nem találom a YouTube csatornájukat, leiratkoztam róluk. Nem találom a nevüket, faszom ki vannak. De meg akartam kérdezni, akarnak-e pacifikozni, de nem találom egyszerűen a csatornájukat. Jó volna. Fasz ki van. Letiltottak. Nem, én iratkoztam le róluk, csak nem tudom mi. Nem úgy jó fejek, csak a fasz, nem leiratkoztam a csatornájukról. Jó. Nekik se volt ilyen nagy csatornájuk azért. 70 valahány feliratkozó. Neked tök volt. Ja, 104 feliratkozó. Neked? Aha. Neked nem 104 feliratkozódó, 400 valamennyi. Ja 400, ja, jó. A 100 valamennyi, ez picit más. Ez kicsit másabb azért 104. De hol tartasz már? Már elküldtem az invite-ot. Nem küldted. Nem küldtem, de elküldtem egyszerűen. Ja itt van, de viszont ott fölül nem jelzett a sarokba, hogy igaz, néztem volt, de nem idén jelzett. Lehet, hogy bagos, nem tudom. Aztán megnyomtam a home gombot, azt már jeleztem. De most jelezte ott fönt a sarokba, hogy invite-ot küldték. Elküldtem még 3-szor. Jó van ez. Azt a szart megkeres. Jó lenne ilyen nézőkkel versenyezgetni, az is fasz lenne amúgy. Ja. Kontrollék is azt Vagy mint szokták. a kontrollék is csinálták Aha, ezt a izét. Ja. Ezt a ruha bemutatót. Ugye meg volt adva egy téma a Halloween-kor. Ja. Hát én szívesen játszok nézőkkel egy GTA-ba, csak nem jönnek. Fortnite-ban sok Nokia örökké jön.
De mindig streamelek, szóval tudnának jönni. Hát, ha nem akarnak, akkor nekem... Fortnite-ban meg vagy jobban játszunk, vagy rosszabbul nál. Hát a GTA-ban az jól játszunk szerintem, mert is én már régóta játszok a játékkal. PS-en. Abban én 13 óta játszok, amikor kijött a játék, az meg. Így PS3-on kezdtem játszani vele. 13-ba kezdted? Igen. Ezt a kurva. Én nem tudom mikor. Rengeteget játszottam a PS3-on. Azok sokkal jobbak is voltak. Nem volt elég mindenféle update-ral, meg stb. Pont azt beszéltem haverommal valamikor, még régen sokkal jobb volt a GTA Online. Most ennyire el van baszva amúgy már. Ez is jó, de ilyen Hát, ilyen... más az egész. Ja. Nem az a régi GTA. A régi jobb volt szerintem. Mikor az apartmanos helyztek voltak csak benne, jaj de jó volt. Nem volt ilyen KO, meg Doomsday, meg ilyen. Ja. Az is, amikor átjöttem ugye gépre, nekem teljesen kínai volt az egész. Hát én már PS-en Doomsday-eztem, azt hiszem. Pacificoztam. Ja, Pacificot azt meg... Tudja a faszom. Menjek érted közbe? Nekem mindegy. Megyek a Stash House-hoz. Hoppá. Akkor is kipróbáljuk ezt a glitchet. Hát tőlem kipróbálhatjuk, megnézhetjük. Jó, akkor. Igazából kíváncsi vagyok rá. Yeah. De jó csúszik az út, a faszom. Ja, másik az eső, az. Buzi eső, de utálom. Meg most kijött a Dead Islandnak a Defini Edition-je, az egy új izé lehet amúgy. Nem, az már nagyon régi. VR is játszott vele, valamelyik nap néztem tőlük. Ami sokkal szebben néz ki, mint a... Akkor lehet az ilyen Remastered Edition. Lehet amúgy. Én a régit vittem végig. Amúgy szépen néz ki, megnéztem a egyik live-jukat. Jó ki van dolgozva. Hát ha kiadják majd a Epicen is. Max leszórrentezzük azt is. Online-t azt nem tudjuk, hogy tudja a faszon. Valami nem tudjuk. Oh, nem. Ah! Hát az a Riptide-nál volt. Ahol nem tudtuk. Melyik játékot tudtuk még leszórrendezni? Nem tudom. Amiben tudtunk multizni is, nem tudom melyik. Mi a faszom, mi a kaszinóhoz él? Nem tudom. Anyád mennyi fű. Nem tudom melyik izét szedtük le torrenttel, hogy tudtunk multizni. Ja, a Son of the Forest-et. Ja tényleg. Szóval azzal is tudtunk multizni, szóval úgy le volt torrentülve. De sokat baszakodtam a Dead Island-dal, arra emlékszek. Sokat baszakodtam. Én is. 44. Semmelyik se volt jó. 44, 23, 37. Gyerünk gyorsan! El fogom felejteni. Írd már be. 44. Azt jelzi, hogy nem vagy itt a 40. szerverbe. Már bejött. Jaj, nem ott volt. 44. Ne, 23, 37. 23. 37. De utálom ezt a kód megjegyzést. Nem is jobban jó. Hülyeség amúgy. Oké, megvan. Let's go. Exit the stat house. Stat house. Bítjuk már a szar. Akkor én kijövök a trukkal közbe. Jön az ellenség. Már előbb az meg, hát beszarok, hogy kísértem az épületbe. Ne lőjetek! Állj már a nigger geci. Na gyere, én itt vagyok. Hogy nem követnek a vagoszok. Mária, akkor még segítek. Majd elhozzuk egy vagoszkocsit. Ezek nem ilyen Love Rider-es... Ezek nem olyan Love Rider-es kocsik amúgy baszki, ezeket el lehetne vinni. Anyádat. Akkor hozzad. Hát lehet, hogy föl lehet upgrade-olni, várjál. Ezek drága autók amúgy. Állj már le, geci. Jó, meghalok. Mindenrég lőttem. Kurva. Neki megy.
Mindegy, azt mondom, elhozok egy Vagos kocsit, hát legyen ez. A sárga. Kíváncsiak fel lehet upgrade-olni. Nem tudom. Mert ez fasz autó amúgy a Vagosos kocsik. Ja. Úgy rám bízsz teleportálni egyébként? Ah! Ez mi a Nem fasz? használok tudni. Ja. Ja, most nem használsz egy módmenüt. Na használok én szívesen, már én mindjárt indítom akkor. Ne használd! Most baromkodunk, ne használd inkább. Mi baromkodásnál is jó. Hát jó. Nézzük, tudja nem fogja Na befogadni. beindítottam. Na, befogadja. Teleport. Tudtam, geci, azt írja, hogy modifate, szóval a kurva életbe. Hát nem bírod eladni. Nem is eladni akartam, hanem felizé upgrade-olni. Vagy Azt se tudod. kár. Hogy bent vagy, bazd meg. Ha itt vagy amúgy valahol, nekem itt jelzi. Hogy itt vagy. Ja, itt kintebb vagy? Ja, itt vagy. Jaj, mit csinál? Följöttem a főt felé. Ide is szellem Kocsim az meg leesett a főd alá. Fasza. De hogy is kell? Próbáld, hogy tudsz-e vele felugratni, hogy fölemelni az elejét, hogy mondjál. De ezt nem tudom, hogy kezdem. Várjál, nem tudom beülni. Várj, X-et, L, left, free, left, C, R, A, D. Oh, ezt upgrade-olt föl, geci. Ezt az autót. Várjál. Jézusom. Mivel mondta? Szóval Én már nem tudom. valamivel lehetett. Hoppá. Hoppá! Hoppá, hátsó kerekek. Lement. De hülyén néz ki. Kígyó. Ja. Rock and roll. Na, emelkedj vissza. De csak a hátulját rakja le. Na, várjál. Mindjárt szerzek én egy jobbat. Hoppá! Hoppá! Ez már jobban tetszik, a színe milyen fasza. Anyád, milyen ilyen győzikés a belseje. Hát de most ilyen zebra mintás. Mi ez a... Mi ez a... Move. Ott van Dracula gróf. Itt A, D. Csak így működik. San Andreasban jobb volt. Ja. Né. Oldalra üt le most. Nem véletlenül megnyomtam az F-et. Mit csinálsz? Ah, nekem is utat valamit. Köszi! Köszönöm szépen! Köszönöm ingyen Állj autót! meg! Ah! Állj meg! Ne! Van egy ingyen autó. Köszi. Ilyen a tolva élet. Ne! Ne! Jó, akkor fölrobbantom, hát engem nem érdekel. Nem baj, leszpónoltam úgyis. Még egyszer a spawnoltad. Baszki, akkor engedj már vissza. De abban nem illett. Akkor faszom. Robbanás! Na, ez előbb ugrott valamit. Éppen én is azt néztem amúgy. Na. De miért az F-et nyomom meg, bazd meg, még közben mozgatni akarom ezt a szart. Köszi! Úgy már mész is tovább. Még egy autó. Már megállok, várja. Nem tudok menni, mi? Mit csinál? Na, gyerünk, gyorsan! Azt néztem, hogy X-et kell nyomni, left shift-et, hát ez nem megy. Mindjárt megint kiugrasz. Hoppá, rendőr.
Le van szarva. Jaj, Egy gec! napatom, várjál. X-et nyomni lehet. Magas. Jaj, rendőrök! Meghalok! Ah! Hogyha rajtam múlik, akkor nem. Gyerünk gyorsan! Amúgy a izékocsit lehívod azt a akcidlebost? Már lent van. Ja? Nem ott, az acidlabnál. Akkor menjünk oda, azt nem tudom, úgyis itt van nem messze. Ezek Gyerünk be. Jézus Isten, várja. Még rendőr hú. Mit is egy rendőr keresztbe? Hoppá! Anyád! Jaj! Mi a geci? Ütközés! Rád még belső nézetbe. Melyik kellett nézetet váltani? Ja, a V-vel. Mi az a vámpír? Azt mondtam én is. Tudod, hogy kikenyart elég a civil. A rendőr is. Úgy kéne egy olyat csinálni, mint a Control-ékban. Tudod, van az, amikor karakter cserél, ugye Penc. Tudod, mert komcsokon szétbaszta. Ugye. Nem tudom. Én is egyszer baromkodásban így váltanák egy karaktert, és a niggerrel jönnék így baromkodni. Ez mekkora lenne? Nem tudom. Lenne egy ilyen háttér sztori, hogy a karakterem ide elmegy, és akkor ám ez a karakterem meg anyád. Várja, loose cops. Kéne valamit csinálni már ezekkel. Jó van. Köröznek még téged? Már nem. Azt jó. Ó, itt a kocsi, anyád. Vedd át a kormányon. Ezt a kocsit amúgy el lehet rakni magamnak. Na. Gémbrock. Kár. Az a baj. És mit kell úgy csinálni, vagy ez hogy működik? Ja, semmi. Várjál. Annyi, hogy az X-et nyomod. Hosszan. Szálljál be. Tehát, hogy már nem bírok elesni. Na nézzük. Csodáló. Jó, szóval nem igaz. De el fogsz esni. Nem esik el. És tényleg nem. LOL! Akkor az működik. Még akkor nem patchelték, vagy nem tudom mi ez. Nem tudom. Vigyázzat! Ne! Én maradok rajta. Jó, várj meg. Milyen flagma vagy meg? Csak így állsz rajta. Mehetünk. Lépj át belső nézetbe, az itt állok előtt. Kocsinak vagy az orra, bazd meg. Ordísz vagy, Ja. geci. Én majd Jaguárnak a logója. Te vagy az ordísz a kocsin. Ja. Ellencsúsz, várják, kicsit arrébb viszlek. De mozgok én. Ennyire nem adod! Jaj! Visszaszálltam, mehetünk. Hoppá. Várjál, ide előre jövök. Bazd meg, elhagytál! Lesétáltam róla, de nem tudom. Gyere. Milyen dudája van amúgy? Nem tudom. Az szar. Jó, mindegy, jó az. És táncikor rajta. Az meg! Nekem csak így ára teleportálsz. Nekem is! Bazd meg! Nick! Hogy esett ez el? Ja igen, ez olyan, amikor ragdoll ki van kapcsolva. Az ilyen bug, ilyen ragdoll glitch. Mert veszek fegyvereket, ha már itt vagyunk. Jézus Jó. Isten. Várj, leestem kanyarba. Még veszek valamit. Vagy armort is vennem kéne már szerintem már. Az jó volt, tehát nekem is. Ki vagyok fogyva, jó, hogy veszek. Én is. Aztán meg mehetünk a bótba. Venni snacket, mert nekem az sín. De várja, armort azt lehet azt hiszem venni a inventoryba. Ugye hol a faszomba, azt belerakták, vagy... Nem, ezt nem tudom, hogy van. Mit? Az armort meg lehet venni az inventoryba. Azt nem tudom. De aztán én is tudom, hogy kell megcsinálni, de... Mindegy. Tele vagyok mindenből. A sticky bombám az most nincs.
Mondjuk ezt a izét kell megvenni, ezt a military rifle, csak ez rohadt drága. 395. Heavy rifle. Majd ezt a asszagú izét nem is kell nekem. Ez baszó fegyver amúgy. Micsoda? A military rifle. A kajoperikók őrök is azt használták izé. Ég. Helyzbe. Mi ez a hang? LOL. San Andreasban is volt ilyen verseny, aztán hogy ugrálni kellett, emlékszel? Ja, az azt utáltam, azt a küldi. Ezt én is, ezt gépen sokat baszakodtam vele. Szálljon ki! Alá! Ne! Várj meg! Ne hagyj itt! Gyere, van egy jó ötleted, nem biztos, hogy örülni fogsz neki, de... Ne! Gyere! Hol vagy? Várj, gyere vissza! Itt volt egy platós kocsi, fölállok rá. Na. Föltövingolom neked, A Bacinak várj. csaj hangja volt, geci. Elkezd, Jesus fuck, az ilyen csaj hangja volt a faszinak. What the fuck? Gyere, ott egy maximumra föltövingolt kocsi. Dik. Állj már le. Anyádat, te Au. buzi. Igen? Nem állsz már ki belőle, hát. Mi az Isten csinál ez? Ajj le! Jó, mehetünk. Már! Nem segítek. Na, mit akartál csinálni? Kaszinó? Nem. De miért csinálj meg azt a kaszinót most már? Nem. De miért már itt vagy egy ideje, már egy 3 hónapig itt állsz. Gyorsan végigfutunk. Ah! Gyorsan, Nem. gyorsan végigfutunk rajta. Nem. De miért? Nincs kedvem, mert nem tűnt be. De vigyázz, aki be fog tölteni. Hát legyen akkor, bazd meg. Próbáljuk egyet. De! Csinálj meg, ezt gyémánt van bent, azt úgyse raboltunk még ki. Jó, akkor menjünk be, hogy csináljuk meg, haladjunk. Haladjunk. Az ki van. Egy ideje, már tartogatom egy ideje, hogy megcsináljuk. Neked sok pénzed van úgyis. Mennyi? 18 is a izé számlán. Akkor nem adok pénzt neked. Ahol ne adja. Nem adok azért 15 Na neked mennyi van? Nekem 10 millió van. Szű? Csóró? De minden setupot megcsináltam. Nem mondjuk a izét azt Az nem. jó. Mennyit tudunk kihozni? 2 millió 822. Zseppénz. Nézzük. Nem tudom, hogy egy kaszinó helyzetbe tudsz csalni. Biztos. Nem így. Na most akkor szedjük ki Hát a hogy ne tudni? szedjük ki a lóvét, akkor egy kicsit az időt meg kéne hosszabbítani. Ja, úgy nem tudom. Ja. Kár. Bár várjál, igazából a God módot magamra rakom, szóval halhatatlan leszek. De beriasztanak, az a baj, azt akkor lebukunk, az nem jön. Pont az a lényeg, hogy nem kéne. Hát bazd meg. De amikor gáz lesz, ugye? Akkor mi van? Ma God módot magamra rakom, és akkor nem öl meg a gáz. Az ugye becsukódik az ajtó, te meg kimész, én meg rád teleportálok majd. Hát, hát mondjuk, hogyha lebukunk, hát nekem mindegy, de az a baj, mondjuk, hogyha te God módon vagy várj egy. Megölöm az összeset. Hát az kicsit olyan csalás. Maximum kiszedek kettőt, az kész. De meg a többit. Nem tudom. Nem mindegy. Ne csaljunk azért annyira, azért az... Na, De hogy nem. Haladjunk. Annyira játszani akartál vele. na, indulj már. Na végre. 18 óra van kerek. Ja, hát gyorsan megcsináljuk. Egy gruppa 6-osra megyünk, az... És vagyok, hogy be fog tölteni egy 5 másodperc. Nem, mindegy. Biztos? Nem tudom. Ja, de várj, akkor még a régi géped volt, lehet az miatt volt. Azt mondom, hogy szerintem most már majd csak betölt már. Menjünk a tetőn, még tetőn soha nem mentünk kaszinóba. Nekem mindegy, valami egyszerűt válasszál. Tudsz eltőelnyőzni? Wow. Nem, vagy akkor is eltőelnyőzünk.
Várj, egy klikkel lehet kinyitni, nem? Aha, jó. Akkor jó. Akkor tudok. Mert amikor menekültünk a nem tudom melyik helyzetbe, akkor ugye nem bírtam kinyitni, csak a legvégén, azt pont nem hallottam meg. Milyen maszkokat állítottam be. Leszek ilyen mi ez? Hogy hívják ezt a gyümölcsöt, nem is tudom. Melyik az? Az a lila színű. Szeder. Szeder. Asszám. Hát Pacificban én sem tudtam kinyitni. Olyan hülyék voltunk, hogy nem próbáltuk ki az eltörnyezést még semmit mióta játszottunk. Ja. Én vezetek. Hogy vezessék már? Miért? Gyorsabbak leszünk. Ja? Hát jó van. Csak ez miatt benne töltsön, mert akkor agyfasz kapok. Azért vigyázz, hogy ne úgy teleportálj ezért. Na, na. Így. Ez miatt nem tölt be, na nézzük, számoljuk. Na. Na megint. Na 1, 2, 3, 4, Várj, itt még cutscene van. 6, Ideig akkor is eljutottunk. 8, 9, Most. 10. 2, 3, 4, 5, 6. Várj, most kezdett el tölteni 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jó betöltött. 26 másodperc alatt. Mondom, én betűt az már. A régi gépen miatt volt akkor szerintem. Ah. Akkor lehet nekem nem akar betölteni valami a szem a kaszinóba. Szóval ameddig bírod adni, ne öld az őröket, az a lényeg. Jó van. Majd. Ha lebukunk, akkor talán, de akkor sem muszáj, hát most lövődözzünk, baszki. Majd kint maximum teleportálsz. Jaj, vigyázz, hogy mert ezek mindenre kapnak, hogyha... Biztos lebasztom a falat. Láttam. Fabi és megkelek. Előjön. A béna ékszerészek. Ja. De pont ilyen ékszerészes csávó vagyok, ugye a hajat kilóg. Ilyen security-nek elnéznélek amúgy a gyémánt üzletbe. Úgyis még gyémántot nem raboltunk ki. Azt hiszem. Nem tudom, de nem. Pénzt raboltunk ki. Nyugisan bejövünk dolgozni. Ezt közben nagyon gyémántot rabolunk. Várjál, hogy kell. Na 3. Várjál, most nyomtam. 3, 2, 1. Bazd meg! Mi van? Nem klikkel kell, várjál. Enterre. Jó, most már. A 3, 2, 1. Jó. Mi? Azért. És mi? Na nekem azt, mindegy, leszarom. Menjünk. Futas. De nem kell fúrni szerintem, úgy emlékszek. Gondolom. Fogalmam sincs. Hosszú fúró, de nem minden, hogy használni kell. Hogy várjál, baggolok a falon, és akkor nem kell semmit csinálni, ugye. Kilútolom, aztán pedig majd bejössz. Mi? Nem a cutscene, bazd meg! Hát akkor beszoptuk. A csávó kinyitja az izét. Na, mindegy akkor. Akkor nem is tudom, ja akkor fúrunk, ha lebukunk. Minden leszarom. Hackeljek amúgy, vagy? Ja, hackelji. Lehet inkább hackelnem kell, hogy egy kockát azért ki kéne szedni, 258. Hackelj, én meg addig itt szedem a kintit. Jó, most szedjed akkor itt a cuccot. Mindet úgyse bírjuk kihozni, vagy nem tudom. Mi kifogtuk. Jó. Te kimenekült, én meg maradok a gázba. A gázkamra. Hát egy ilyen asztalon szerintem 200k van, azt hiszem, vagy nem tudom. Mindjárt kiderül. Több lesz az 200 000-nél. Hát, Lesz 3. a körül van, 200 körül. Na, hogy kell? 300 megvan, és még van az asztalon bőven. Szerintem 400 is meg lesz. Mi nem jó, bazd meg, anyádat. Udarékek kell. Megvan a 400 is. 450 000 talán. Ja, 452 000. Egy asztalon. Derékek keltem, bazd meg, ne kújj már. El ne basszuk. Geci, ez jó elbasszak most egy csomó időt. De mi a faszom nem jó? Hát. Na. Most buktuk el, szóval itt baszok el egy csomó időt. Nem baj, mondom te De én is akarok majd szedni menjék azért. ki. Én is akarok szedni azért.
Mindet kéne szedd, én is hagyd szedjek az ég. Ne csak te nálad legyen píz. Csak Ó, 700 van amúgy nálunk. hamarosan ott van az egymisi. Lejönnek 700. Anyá, és eddig mennyit szedték ki? Egyet? Ez a második. Akkor, hogy már ilyen sokat ér. Ja, hardon Ja. játszunk tényleg, lehet azért. 904 ezer van. Én szedem a Én Bentit. Bentit szedem, akkor már ez közelebb. Jó van. Te majd meneküljél ki akkor. Ha még egyet kiszedek azért még hát 1 percünk, meg úgy 2. Jó, de majd meneküljél ki. Na egymisi már megvan. Na fasza. 3 milliót lehet azt hiszem kihozni. Jó van, az meg lesz. Ha ez ujjam a klikkeléstől. Ezt eladjuk az aciba, azt ide veszünk belőle autót, meg rollert, meg mindent. Ja. Neked... Nekem az egyik gyémánt lebeg. Ja. Veszünk Szabinak egy új motrot. Ja. Az jó, az egyik úgy ott maradt, ami lebegett. Igen, én szokott ilyen bug lenni. Ja, még ezt kiszedem, aztán megyek kifele. Ebetű. Akkor én már mindjárt 2 misi baszki. Úgyis le fogom bukni, hogyha benn maradsz. Én átbírok maggolni a falon igazán. Az úgy jó akkor. Na menjél ki, mert 30 másodperc van. Ezt kiszedem, még hagyjuk már. 2 misi, ez az. Jó, Lester, kussolj már. Nekem is lebeg a levegőbe. Mi van? Nem. 10, Vagy mit tudom én 9, hozzá? 8, 7, De 6, hozzá kenyeret is mellé. 5, 4, 3, 2, futás! Én futok ki a gecibe. Beriasztanak. Á? Faszom ki van. Leszarom. A lőni kell akkor. De van azok ilyen páncélos katonák. Maradjál itt. Jó. 2 millió 700, hagyjam már. Bírom, nem bírnád használni. És kezd miatt ki ne basszak. Megint onlineból. Fuldoklak itt, bazd meg ezt. Na már eltűntek a lootok. Ne, tényleg ilyenkor eltűnnek. Várj, azért meg bepróbálkozok. Nem Ja, bírod? nem bírom összedni. Hát akkor kár volt benn maradnod, akkor mindig leszarom most már. Várj, ráteleportálok, mondom. Akkor lövöldözünk, hogy leszarom. Na be akkor is van 2 millió 7. Ja. Ez tök jó. Na 3, Húzd! 2, De baszki, régen ezt mindig elfogadta pedig. 3, 2, 1. 1. PSMP mindig elfogadta. De maszkot hogy lehet fővenni? Hagyj, én főveszem azt a maszkot, geci. Vedd fő te is! Göbetűvel. Ez egy gyümölcsök akciója. Vigyori gecik. De szépek vagyunk. Most arra vagyok kíváncsi, hogy mennyi fejlövések ezek a katonák. Nem tudom. Nekem egy gobnyomás. Várjál, egyet azért öljünk már meg, és kíváncsi vagyok rá. Na, ugatnak ezek a buzik. Akkor hát kint. Mi az egy pisztolyon meg SMG van? Mi? Ki lövöldözik? Azért már azt választottam. Jó, van. Nem ezt akartam, hát azt hittem, hogy ide nem fogunk lövöldözni. Úgy terveztem, na mindegy. Hát igen, egy shotgun jobban jött volna. Hol akarsz menni? Menjünk Nem a tudom lépcsőzni. jó lépcső. Megint ne jöjjenek a pofámba. Ja, buzik. Hol vagy te köcsög? Mi ez? Csak is pofálom, amikor itt van. Jó, te maradjál le, mert nekem van God módom. A kis szépet is kiszedjük. Kiszedhetjük meg plusz pénzt. Bírjál, bazd meg! Anyádat, dögölj már meg! Te buzi. Előttem egy jó ideig a pofáját. Ezek páncélosok. Itt használd, de jó. Várj, kinyitom, de ezek azokból jönnek folyamatosan, baszki. Szóval siessé. Nyisd ki azt a szart addig. Én bemegyek. De inkább te menj be, mert neked izé, hogy... Kinyitottam.
Te menj be, mert téged tőled nem bírják lelőni. Menjél már be. Élsz egy De ki? rólam is lövik le aztán. Hát akkor kiszerem én valamennyire, vagy nem tudom. Kinyitom neked az ajtót. Nem kell hagyjad. Szedjed a pénzt, az ki. Hát ez kis apró pénz lesz. Jössz már? Hát tudod milyen sok idő ezt kiszedni? Akkor tudom én. Jaj. Jó, itt van itt szűrcsök szalom. Leves. Már föl kell menni a hotelba. Hotel floor. Vagy ernyő van nálunk? Jó, van nálunk. Megijedt, hogy nem kapunk azt. Kileugrunk. Idiótálkodjunk. Ó, megvan a déli cash grab. De mi, lelőtték már itt páncélomat ezek a buzik. Ja, gyorsan fussunk a hotelbe. Merre kell? Csak köves. Liftbe gyorsan. Futás! Én erre jöttem. Futás! Be a liftbe gyorsan. Hogy kezd lehívni? Ja, itt van. Move! Gyere, liftezzünk egyet. Így mag. Itt majd csak... Itt majd csak nem lesznek. Biztos lesznek. Itt is lesznek. Itt... Nem jó, az üres ez a hely, akkor fussunk gyorsan ki a picsába. Ami megöltem őket. Ja. Pont erre kell menni valami. Ja, ott a sárga jelzés, jó. Akkor nem fogunk eltévedni. Nem. Benézhetnénk egy szobába, hogy mi van itt. Mit csinálsz ott? Lazulunk addig, a riasztanak közben. Jó, most éppen keresnek. De vajon, baszki, de hogy a helikopter majd csak nem szed ki a tetőn a izéből. Köszönöm őről mondom. Na, megjött az erősítés. Nem tudják hova jönnek. Családban nem fog őket várni otthon. Jóri csávókat, sajnálom őket. Gyorsan! Milyen? Na? Na? Nem fogynak-e? Ezek nem, már nincsenek benne itt a körömbe. Ja, guggoljunk lefele, vagy nem tudom. Hol akarsz leugrani, válasz? Nekem tök mindegy. Az meglöktél. Jobb klik lövés, azt hiszem. Kurva anyádat, lőjed, nem áll! Ezeket nem enemiknek vezibon. Nem áll, akkor rábasztunk. Akkor fussunk! Akkor futás. Le fogják lőni ezt a 700, biztos. Jó van az. Mindegy. Ezek megdöglöttek itt. Kifeküdtek, mint Jézus. Jó, csak működik. Ma itt is van, azt hiszem. Aha, itt is megpusztul. Itt is fekszenek egymáson. Jaj, geci. Azt nem értem, hogy faszom, én nem teleportálok. Hoppá, én itt vagyok a deliverni. Ne! Van levitt a deliver. Jó van. Mi? Bayer meg hol? Inkább ne teleportálj. Még. De hogyha ott megbozd, meg nincs ide teleportáltam. Biztos megijedt tőle a teleportát, elkapta a szívre. Szívbaj. Oh! Lehet, hogy elkapta valami a szíveit. Megállt a szíve, lehet, hogy meglátott. Mindegy, continue. Ez már first try, nem lesz. Tök mindegy. Akkor se lett volna, meg melebuktunk. Ugye azt is figyelembe kell venni. Megint a tetőn kezdjük. Úgy basznátok meg. Mi akkor? Ja, és egy életünk van, hoppáré. Azt is. Nem. Nulla. Ja, hát úgy, ja. Hello! Ugrós! Johnny Bo! Itt fut két fatos. Oda.
Keressünk egy random autót, az kész. Nem tudom. Aha. És nem Arra fog... mindjárt teleportálok le. De nincsen itt rendőrök. Ott egy buszos. Várjál. A busszal csak nem megyünk azért. Nem vagyunk mi buszosok. A buszos mekkorát fordulott. Mi ez az a jármű? 5 mérföld, jó Isten. Várjál, kell egy másik kocsi, mivel tudok turbózni. Jönnek a zsernyákok. Jön a helikopteres. Mi ez? De jó néz ki. Ja. Már ne lőjetek már a faszomat. Előbb kell rólunk a pénzt, Szabi. Nem engedem. Ajját. Ajjaj. Helikopteresek is jönnek jól. Jézusom. Ezek jönnek folyamatosan, az a szopás. Ja, hogy levegőbe a kocsit, azt nehéz irányítani. Hogy ne robbanjunk. És ilyenkor is veszítjük a pénzt nyilván. Még arany, ez egy gyémántot. Nem, megint vonta le. Aha. Ó, Hát ha ütközünk, akkor levonja a buzi. Ugye sebződünk. Megint levont egy 10 000-et. Ugye ez lesz fontos, nem? Nem 10 000-et néztem. Ugye megnézzük. 2000 font le. Menj már a kurva anyád. Akkor még normálisan az úton. Az majd egy volt ilyen kiszakadás. A rendőröket nem bőd lerázni egyébként, mert Ja, de? kurva idegesítő már, geci. Megkarodjatok már. Na azért. De ugye olyan sík hülyék amúgy, hogy látják, hogy mi voltunk azok, azt vagyunk el mellettük. De a mod menüvel izével szedtem le. Körözés. Hát azért mondom, hogy az akkor is ilyen hülyék ezek a rendőrök, hogy nem veszik észre. És ebben Tudja mennyi? fa. Ajj, geci! Még 2000. De miért mondja le faszom? Mi nem vagyunk kőből, vagy nem tudom. Ja. Jó, az jó, szép landolású. Ja. Kíváncsi leszek, mennyit kapok belőle amúgy. Leszter levonja 2 millió. Hát, meg is verem azt a dagadékot. De baszki. Jó van, ez a 2000 nem csak pénz. De hát akkor is pénz. A favágó telepre kell kimenni. Hoppa, itt a katonaság. De én az előbb tengerparton voltam. Ja, Jaj, sok lesz. Ájjaj. 2000 volt. Megnézem. Jaj. Pörgünk. Ja, tényleg ott van, itt vagy nem messze ma. De baszki, nem is. De most komolyan, akkor is veszítünk, mikor leérkezünk. Ezek szerint. Kiugorjak. Ne. Nincs is ernyőm. Mekkora troll lennék, a kiugranak. Megint veszíteni fogunk. Megint veszítünk. Nem. De ezek ebből nem veszíték, csak. Ez is így működik. Mi vagy a csak hülye? Na, tessék! Takarkodjál! Most! No, de itt kéne lemenni. Aha. Na! Ide! Ja, itt vagyunk. Na most már nem kap szívbajt a gyerek. Nincsen pénz. Jó reggelt kívánok. Lehet a Nigger kapott szívinfarktust. Na annyit kapok belőle.
Leszter tud levonni egy 200-at, 300-at. De hát akkor is. Jaj, hagyjuk már, milyen platinum? Nem csináltál semmit. Á, nem. 3 millió 6-ot lehetett volna kihozni. Mi van? Hogy a faszomba csak 2 millió 100-at hoztunk, mikor 2 hét volt? Na már megint lebontak sokat. Na akkor is 1 millió 8, majdnem 2. Kaptam 320 ezeret. Meg 1 millió 8-ot. Ezek geci sokat levontak akkor. Is. Annyian 136 ezeret kaptak amúgy, az akkor hogy a faszomba? De akkor is... Geci sokat levontak ezek a köcsögládák. Ja. Mindegy. Itt a copyright-ozzanak. Itt vannak nekem a játékgépek a levegőben. Neked csak most adta be a izé cutscene-t. Aha. Faszom. 320 000 ez az. Jó, a faszom. Most egy tárgyalok semmibe. Ez kurva jó. De mindjárt betöltök textúrba. Nem is egyszer sem be vagyunk bassza meg. Fő után kettőt mondom. Az a baj. És azon gondolkozok, mit kéne baromkodni. Valami jót kéne csinálni, valami... Izé, katonasságról lopni kéne egy tankot. Unalmas. Ne próbáljuk meg? Unalmas. Ne hívjál be azért a szerverre. Hát tudom már mit fogunk csinálni. Mindjárt jövök közbe. Jó. Behívtalak addig. Jöjjtek be, mindjárt jövök. Jó. Ez mi az? Na itt vagyok. Jó van. Beléptél addig jó bent, hogy... Aha. Majd teleportálj rám, majd mondom, mit fogunk csinálni. Mondja. Mesélek, hogy mi lesz a terv. Izé... El kéne menni egy ruhaboltba. Vagy nem tudom, hogy... Hát, ja, inkább el kéne menni egy ruhaboltba. Venni kéne ilyen menő ruhát, ilyen
Ja, harci ruhát kéne venni. Nem tudom, olyat lehet-e. Nem tudom. Ez milyen volt lehet? Ez ilyen izéz. Übe! Übe a Mr. Bean autómba. Várj, ebből is lehívok egy maxosat. Ne kurj már. Mit csinálsz a közmunkás itt? Nem tudom. Hoppá, milyen autó van Kerülj itt? a munkát. Ja. Várjál, Püzit, állj meg! Mi a munka? Oh! Akkor gyere ezzel akkor. Hülye az enyém az... Hányádat lögdössed? Kövess! Megyek. Kurva életben már nem bírok menni ez a szarra. Nincs itt között mindennek. Te vagy az X-Menből az a csajszi, át tud alakulni mássá. Mindent lemásolsz. Néha csak jobbá tettem. Erősebbi. Hát azért ez is jó autó, csak még sok mindent nem tudok rávenni, az a baj. Én még 100-as szintet el kéne érnem. Ja. Na hát akkor vásároljunk. Most is kerestem egy kis pízt. Kicsi pénzt? Kicsit? 1.800.000. Na várjál, hol vannak ezek a ruhák? Standard talán. Valami jó, ilyen harci ruhát kéne keresni. Azt mit akarsz utána? Majd erre elmondom. Először vegyük meg. Nem tudom, hogy hívják azt a ruhát. Na. Az. Diamond Casino-ba esett. Itt a Armor. Hát ezek nem olyan szar. Ó, ez jó néz ki, de nem tudom megszerezni, mert ízi nem csináltuk meg a finálét. Ó, pedig jó néz ki. Ez is geci. De vagy Doomsday-ben vannak jó ruhák. Doomsday-es ruhák. Ez hol is van? Doomsday. Haste. Nem, vagy Haste Casual. Ez nem az. Mondta, kíváncsiak a te ruhádra. Vagy öltöző fő. Hát, harcinak harci ruha végül is. Ez jó lesz. Nekem lefolyta a föld alá. Az jó. Geci. Azt a kurva. Ezek a ruhák. Port. Jézus Isten, hogy néz ez ki. Ez kurva jó. Ilyen egy igazi katona. Enyémet figyeld meg. Várjál. Így a streamet megnézed, akkor nézd meg a streamet, hogy le vagy folyva a földbe. Nem nézem meg. Olyan felbontás kicsit veszük. Úgy sok minden nem bírok majd venni. Hát válasz más kategóriát. Nem maximum. Jó. Milyen armor, vagy milyen ruhának kell lennie? Hát ilyen katonai, ilyen armoros. Hát látszódjon, hogy katona vagy ilyen. Hát, Aha. mint a páncélon Ó, rajtad. ó. Én már találtam egyet. Még elég hülyén nézek ki ebbe a ruhában, mint egy kicseszett búvár. Az jó. Ez egy cipőt is akkor majd, ha még vásárolsz. Mondom, veszek cipőt is. Még ezek ilyen inkább ilyen, hogy mondják azt, ilyen... Hogy a Az faszomban? elég katonás. Hogy a faszomban mondják azt az ilyen... Kajó! Ennyimet figyeld, ilyen búvár gyerek. Te mondtad, hogy katonásnak kell lennie. Na ez tökéletes. Elkezdett jó. Crazy! Na gyere, kövess, menjünk akkor a ponthoz. Ezt Várjál. be kell hívnodok a CEO-ba. Beülök hozzá, hogy meg legyen jelölve. Jelölt be. Oda megyünk. Jelölt be! Oda megyünk. Én is vezetni akarok. Jelölt be. Na jó, akkor bejelölöm. Legyen az. Nem tudom, én azt választottam ki. Várjál. Akarodj már, te idióta barom! Bozd meg. Ezt elbasztak. Clean Online. Láttad? Ja, láttam. Clean Drifter. Ja?
ide vitted a kocsinak az ajtaját. Mi? Levitted a kocsinak az ajtaját. Biztos, de nekem én kikerültem. Jó az. Ilyen betonkeverőt kéne felupgrade-olni. Nem betonkeverőt. Ja, Hát azt a izét. azon nem lehet mit tuningolni. Ja, az a baj. Meg jól néz neki. Mi a leültetve, meg stb. Ide lennének rá ilyen páncélok. Ja. Na, ezt a boltot fogjuk. De a boltba gyerünk be, vásároljunk. Várjál már. Fölakadtam oda a betonra, bazd. És most Jó nem, nagy stoppot állítottál ide. most nem csalhatsz, most csak úgy játszom, mint én, nem ölhetsz meg senkit, nem csalhatsz. Ez a csel... Mi? Mit csinálsz? Én semmit. Mi? Nem tudok venni a Mi van? csávótól semmit. What the fuck? Én se. De miért? Én nem csináltam semmit. Nem, az lesz a célpont, hogy ugye... Ez is te hibád. Ne! Gyere vissza, hol vagy? Mindjárt kint vagyok, már mi van? Gyere vissza, mondom a tervet, hogy mi lesz a terv. Egy bot közepén kell megbeszélni. Gyere be! Na, akkor mondom. Választasz egy ilyen pozíciót, vagy oda, vagy ide bújsz. És akkor Ó, izé... playing cardot hol letteltem. Gyere hátra, ide az üzlet hátuljába, így beszéljük meg. Na tényleg. Na beszéljük meg akkor a tervet. Az a terv, Na, eljöttél. az a terv, hogy izé... 5 csillagot teszek magunkra, és túl kell élnünk. Aki túléli, az madafaka. Na mit szólsz hozzá? El kell bújnunk. Várjál, meg God módot az kikapcsolom. Igen, az kapcsolt lehetőleg. Ez nem ártana szerintem. És ugye aki nyer, az keres pénzt. Mik ezek a csajszis képek itt, a jóisten? Nem tudom. És seggek, meg izé. Ez a biznisz szoba. Ó, milyen szép van itt. Kezdő a csávó. Jó. Várj, akkor menjünk ki, azt mindjárt magunkra teszem az 5 csillagot, és akkor... Oda bújsz, ahová csak a bolton belül kell lenned az a lényeg. Pussaj. Na, Na én 5 már van csillag. 3-as csillagom. Várjál, VIP challenge, és akkor... Az meg elbazott egy kocsi. Wanted, és akkor start. Na? Elindul. Most ez a szarkocsival kell Jó, menekülnöm? nem. Gyere be vissza, hova mész? Bent kell maradnod. Nem miért? Hát bent kell lenni, itt kell túlélni a... Várjál, mindjárt jövök. Ajaj. Addig én fedezlek. Mi? Mi az, hogy vége? Mi az, Lehet menni innen anyádok házai fele. Vinni a cuccotokat. Tessék. mi történt? Mi a knocked out? Ez hülye. Challenge over. Mi? Lehet vinni? Köszönjétek meg neki. Köszönjétek meg neki. Följelentek. 86-szor. Megint így fölfog. Megmondtam. Nem ám, most olyan 9 perc. Mi a fuck? Hát az hülye. Ez hülye. Mit csinálsz, te bolond?
Én vettem ezt az ágyat a kurva életben. I take it this isn't a social call. Okay, okay, I'll get you out of trouble. No problem. Azt is nézem. Mindent én vettem a picsába bele. Megcsinálom valamit. Na mindjárt jövök még mindjárt. Megint. Jó van. Izé, egy felapot gyorsan megeszem, és kiviszem izé. Kaját, úgy távat. Jó van amúgy. Fasza. Aztán meg majd újra csináljuk a izét. A challenge-et. Hát jó van. Ja. Na mindjárt jövök akkor. Jó van. Ugye én fizetem volt, ez a kurva.
Na itt vagyok. Jó van. Már fasz ki van, mert ezek így vitáznak, bazd meg. Végig hallgattuk a nézők. Az jó akkor. Jó van, mindegy. Nagy az egy kis gond. Én nem tudom mi a fasz, de a challenge véget ért, szóval a rendőröket valahogy ide kéne vonzani először is. Egy ilyen próbát. Hát indíts egy másik challenge-et. Hát de nem bírok, még várni kell 2 percet, azért most próbáljunk egy ilyen challenge-et. Hát ilyen... De várj, ne! Miért? Indítok én. Vagy nem tudod? Nem tudsz. Még nem tudom mennyi, de ezt... Várja. Akkor várjuk azt a 2 percet. Most már mindegy. Faszom. Nem, 45 másodperc, akkor... még nem tudom, akkor... Gyere basz, menjünk be vagy addig, vagy nem tudom. Hát elbírom indítani. Én ide bújok be a pulthoz. Na, jönnek. De kíváncsi leszek, meg ki nyeri meg. Nem tudom. Igazából bármilyen fegyvert használhatsz. Gondoltam. Csak robbanó fegyvert nem, akkor mi is bukunk. Ez a hülye beugrik a pofánkba, az fő. De mondjuk ezek jönnek, akkor várják, akkor ezeket lövöldözzük akkor most már. Ott jön ez a buzifejű. Kurva anyádat! De mi? Engem élőtt tényleg! Mégis nem bírlak lőni. De ez mi? Bassza meg! Leteóba vagyunk, bazd meg, nem? Nem tudom. Mi az? Akkor nem megyek melléd, várja. Akkor ide bújok a fal mögé. Eddig egy teóba voltunk, bazd meg. Érdekes. Várja. Akkor mindjárt indítom, akkor várja. VIP challenge is akkor 3, 2, 1. Mert ja, mi az? Start and spectate. Ja, nem, start. Time is full vivid. Na jönnek? Ja jönnek, ott van. Azt a kurva 5 csillag, geci. Gyertek! De azt írja, hogy menjünk ki. Ő már nem írja. Na, megint vége. Azért, mert bent vagyunk az épületbe, kint kell lenni. De jó, geci. Akkor várja. Akkor bilépek a teóba, lépjél be hozzám. Jó. Kell kilépni, nem betűvel. Szeszolószer, startani organized, az én is sem. Behívtalak. Jó, elfogadtam. Hát csak akkor hova fogunk elbújni? Na, az a kérdés. Menekülünk. Itt van most van, tehát beléptél? Aha, Akkor start. jó. Hát akkor mindenki menjen amerre bír, az kész. Aki hamarabb túléle, az nyer. Várjál, előtte lehívok egy kocsit. Megyek rendőrautóba. Hát ne hülye, ne ilyen modderes kocsit hív már, az mert milyen challenge. Ezt az izéset hívom le. Én menekülök. Bejönnek a rendőrök. Menekülök erre. Figyelj engem! De baszki, ez is szar. Az így nem ér. Ajaj. Menj, hasznom rendőrkocsi. Te is figyelj ami autót, vagy nem tudom, normálisat. Hoztam én kocsit, ez is normális. Hát de az ilyen Kicsit modderes. amigos. Az nem Nem jó. modderes. Ezt is meg lehet venni, ugyan? Meg bassza meg is van. Az aréna vártokomba, vagy mi. Nem tudom, hol kéne. Követlek. Hiába követsz. Jaj. Ó, bazd meg. Hoppá. Ja várj, én mine-okat is tudok lerakni, ugye? Átugortam a rendőröket. XD. Kurva, és sokan vannak, Jaj. Én átugrok mindenkit. Úgy ledaráltam egy rendőrt. És nem ér elbújni semmi alagútba meg ilyenek. Menni kell, az kész. 8 Jó. percünk van, te jó Isten. Hát én bassza meg. Fölülök a kukás autó tetejére. De miért engem követtek, faszomot baszki? Én előrébb vagyok, én erre elmegyek. Hát téged is követnek azért. Ott lezuhant egy helikopter, csak újra annak. De ugye meghalok. Ó, jaj. Kéne egy izért keresni, ilyen páncélos autót. Itt van egy ilyen izért, neked Itt van az enyém. A rendőröknek is páncélos autójuk van, azt hiszem. Nem, gyors elébe!
Ülj be! Ennyi van, lehet, hogy így gyorsabb. Nem baj, ez is páncélos. Indulj! Indulj már, geci! Jó. Nem baj, ez is páncélos, le van szarva. Hát mennyi baszki ilyen izé van? Menj már faszomba, civil. Már nem hiszem elgetni. Menj már! Az elbezorított a civil, meg egy izé... Villanypója vagy mi az. 2 percig vagyunk eddig, még van 7 perc. Fasza. Ez rengeteg idő még. Jó sokan követnek. Várj, veszek át tőled egy kicsit. Már mivel lett izé Space Evilot lentelen bombát. De a civilek is, de rohadt civilek is basszák a rezet. Tudom én. Bazd meg. Hopp, bazd meg. Bazd meg. Nem vettem észre, hogy ott egy oszlop, bazd meg. Menj már innen, civil, te is. Jaj. Takarodj már, buzi. De jó Isten. Ó, te is itt vagy, látom. Éppen üzé utánad menni. Félborultam. Most visszavarultam. Jézusom, mennyi helikopter. Passzív módban vagy amúgy? Ilyenkor nem bírsz nekem jönni. Ja. Az jó akkor. Bazd meg, civil. Megmentettem. Hát ja. Mennyi? 6 perc? Jaj, vigyázz, az izi lyukasztós, bazd meg! Kurva élben nem láttam azt a geci lyukasztót. Ó, Itt erre. Na, fasza. Kapja egy másikat. Azt keresek. Itt van mögötted egy, úgy szól. Hát jó van, de az... Hát ott van még egy. Buddhist fatosokat kéne ki. Volt meg. Ezt elbaszom. Tolasd már ki alóla. Takarodjatok már innen, fasz ki van már. Az, menj már végre. Hoppá. Szálljál. Fölrobbantam addig őket. Geci, vigyázz, engem ne robbants fel. De csak olajat lőszé. Jó, átszálltam egy másikba. Hol mehetünk? Ja, már elindultál, az jó, én meg itt védlek. Ennek is lyukas a kereke, ne basszom már fel. Hát ez beszarás. Ne lövöd, ez a rohadt édes anyádat. Hát takarodj már, geci. De ő átmegy azon a kurva izén, és nem lyukat ki a kereke. Itt egy Riot, bazd meg! A Riot! A Riot az kurvára páncélos. Hű, ezt elhozom. Gyorsan! Mász be! Menj be! Gyorsan! Meghaltam. Meghaltam. Jó, Akkor nyertem. Ja. Nem, akkor is kaptam 2 vörötöt. Te mennyit kaptál? Basz, nem láttam. Na. Én 2005-öt kaptam, szóval faszom. Most én is indítok egyet akkor, mert lehet nekem is már visszajött. Micsoda? Én is bírok indítani egy másikat, várja. Indítok egy másodikat. Várjál picit. Visszavágó. Na várjál picit. Jó. Ez... Ja, nem bírok, már bent vagy még. Mindegy.
pontosan. Mindjárt befejezem az acskot, várjál. Jó. Áj. Hát én már biztos nem veszem meg a kosatkát, ma megvan a labból. Már mennyi? 9 millió. Az jó. Hát drága. Hát jócskán. Annyit nem ér ez a szar. Meg vannak olyan küldik, hogy beszarszom, hogy boltból kell kirabolni pénzt, le kell szállítani. Azt is megnézhetnénk. A kurva életbe. Idióta. Togos már a kurva.
Mindjárt jövök a játékba. Jó. Közben mit csinálsz? Gettóba autókázok. Ja, az jó. Ide kérsz hozzá a Love Rider kocsit? Nem kell. De jó, hogy mondtad, akkor megnézem. Micsoda? A Love Rider autót. De éve szokott lenni a balaszoknál. Sokaknál van. Szóval, hogy beszorultam a kocsival. Várjál. Affelnasszom, igen. Keci, repülj már ki a fák közül, bazd meg. Nem hiszem el. És még küldte invite-ot. Hát megkidobott a játék. Ja? Téged vagy engem? Hát téged, azt hogy Szabi Gamer. Az jó, akkor. Nincs olyan akkor. De szép ez az izé bulvár szőnyeg amúgy. Nem tudom. Istenem. $45 000 volt az a kibaszott szemüveg. Az a kurva. Hát figyelj, volt rablásunk, költöttem a pénzt. Ne. 45 000 egy kibaszott szemüvegé. Ezt az egész ruhát még egy 100-at évettem szinte. Azt a kurva, hát az hogy? Ja, mondjuk a Skyoperi-kós szóval. Ja. Azt olcsóbban meg tudod szerezni. Beírlak itt CEO-ba. De jó meg. Hát ja. Vagy nem tudom. Én behívlak. Nem tudom bebírsz lépni. Én nem bírsz, mert bent vagy CEO-ba. Mi a kilépő, csak tudod, közben elbasztál. Láttam. Amúgy izé bazd meg a vonaton csinálják már meg a challenge-et, Gec. Most így jött a vonat, hogy azon úgy tudnak megölni, csak a helikopteres maximum. Egy kicsit arrébb kell menni, fővidekre menni. Én már itt vagyok. Hát baszki, ne hagyj itt! Már főszálltam. Jövök. Tudja, nem fog sikerülni. Jó, ez az, jó. Lép közben hívlak, azt nyomassuk. Jó, majd benne elfogadok. És akkor... Elfogadtam. Nézzük, challenge és akkor mehet. Punted. Start. Csak a helikopterekre kell figyelni, azt annyi. Kilövöm én azokat, azért az ahol mindig lemuncselve. Vagy ne van miniganom, ajajaj. Nekem is jön. De az jó, hogy lemegyünk ide. Má! Ne! Return outside. Ne, gyorsan meg lesz! Meg lesz! Geci, de várjam, ott lesz egy alagút, ez szar. Igen, egy baszott hosszú lesz. Hát akkor azt rábasztunk. Akkor várjál, nem tudom, hogy kell, akkor szálljunk ki, azt kerüljük meg, vagy hogy legyen meg. Szopás így. Kurva életbe basz. Valamit elején azt a gyorsan alatt ugye. De akkor is 17 másodperc alatt nem minden, hogy átérünk. Hát nem tudom. Na, rohadt életbe. Azért kéne átmenni a túloldalára gyorsan a alagútnak. Meg kéne próbálni. Anyád! Az itt a se. Én is. Ugorj már egyet. Nem. Beszopjuk, mert le fog járni ez a szar. Valahogy át kéne menni a túloldalra a hídnak.
Egy hátra nem számolja ez a szar. Biztos fogja amúgy. Várj, ez milyen hosszú híd is lesz? Nem olyan hosszú. Bazd meg! Alagút! Mi van? Bazd meg! Tigris, mondta, hogy alagút fut. Hát nem fogunk átérni. Na, szállj le, bazd meg, nem fogsz átérni. Kerüljük meg a faszomba. Fuss vissza. Kerüljük meg a faszomba, nem bírunk. Kurva anyádat. Kurva anyátokat. Hát akkor faszom, meg kell kerülnünk. Elég rendet elviszem. Meg kell kerülnünk ezt a rohadt idő alagutat. Állj már le, bazd meg, te buzi. Jó, én is találtam autót. Le van zárva, bazd meg. Küldbe az enyémbe, vagy nem tudom. Ugye? Jó. Gyerünk! Hol kell? Ennek a gecinek... Bestében hogy menjél? Na, hol a gecibe van itt a kijárat? Azt tudom, hogy hol vagyunk. Kurva anyádat! Levegőbe. Őrös... Ja, ó, bazd meg, szvatosok, ne! Bassza meg az anyját, hol a kijárat? Ó. Meg kéne keresni azt a rohadt alagútnak a ja, tudom merre van, most már várja. Az ennyire ismerem a pályát. Várjál, itt vagyunk, az alagút azt hiszem valahol itt ér véget. Nem, nagyon nem itt ér véget, bazd meg. Tudom, hogy hol lesz. A városban. Tudom, hogy hol lesz. Ó, Riot. Ezt nem hozom el most, ne hozzuk el. Bazd meg az a kurva kő. Betonpad. Ki ez a hülye, aki betonpadra ül? De legalább csövesek nem viszik el. De várjál, most elfelejtettem, most hol vagyunk, már eltévedtünk. Basszá! Jaj! Hát új autót kell keresni. Dögölj már meg a kurva anyádat. Jósa lőd őket! Ferenc! Meghaltam. A rohadt, és kilövi a kereket, hát beszarok, ez ilyen idióta gecik. Ezt faszom, eljöttünk a picsába, ó, de hülye vagyok, mi jöttünk? Hát itt voltunk, itt voltunk mellette, bazd meg. Itt ér véget az alagút, emlékszek már, várjál. Itt van, itt látod azt a jelzést? Hát itt van egy ilyen... Ja, tényleg. Itt ez az alagút. Ja, volna az alagútba, bazd meg. Valahol itt lesz a vége, azt hiszem. Még sokkal tovább lesz. Nem itt lesz. Itt lesz. Mennyi vezess úgy, mint a vonat lenne. Ma csak a vonatot meg kéne várni, vagy nem tudom. Mennyi addig? Majd még lesz egy jó idő, mire jön. 20 percenként jön kb. Vagy mennyi. Anyád mennyi rendőr! Egy helyen. Jó. Már én közben lövöm őket. Marra nem látok rá. A buzi helikopter. De bassza meg, hogy talál ez a geci abban a kurva helikopterben? Hát ha vonattól összefutunk. Én mindkét kerék ki van lőve, most nézem. Az jó. Ha, de jó. Azért ilyen lassú ma. Kussolj ma. Na most merre, baszki? Menjünk lefele.
Az kurva jó. Kussolnak. Aztán merre is közlekedik vonat, azt hiszem. Jaj, néha már úgy zár, geci. Ajjaj. Jó helyre azt a buziköcsög. Anyád. Jöjjön majd egy kibaszott vonat. Jó, talán. Hát ez hozik. Itt van! Mindig Jó, most, faszom. most akkor visszafele megyünk, leszarom. Gyorsan. Hova? Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Csak rábírunk szállni. Ne! Geci! Geci, ne, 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 Ó, ne, ne. sikerült. Ó, kurva életbe. Éppen, hogy... Már a healelnem kell. Alig van HP-m. Még van 2 percünk. Mi a faszit, hogy itt a helikopter? Ha! Leszoptad. Köcsök helikopter. Kurva anyátokat azt. Mi vagyunk a város királyai. Lentbe eltaláltok, érdekes. Mi áll meg a vonal? Mi? Megálltunk. Megálltunk. Ne basszanak már fel. Hát akkor meghalunk. Jó, áll meg a vonat. Megállítottuk a vonatot online-ban. Ne kurjak már fel, baszki. Előre. Bassz meg, jönnek a rendőrök. Ó, akkor meghaltunk. Elkaptak minket, bazd meg. Hát akkor meghaltunk, baszki. De Mindig bekerítenek. van még 1,5 perc, fuss előre. Ne bújjak a picsába. Elindult! Indulok. Ez az! Akkor még élünk. Jó. Ez meg lesz, érzem. Nem mi a faszi állt, meg nem is tudtam megáll. Érdekes. Leszáll a helikopteres. Szálljál csak le, buzi. Jézus Isten. Na, Csel. úgy fél. 21-et kaptam. Én is. Látod. Valami. Awesome. Akkor most utazunk. Ja, most bevisz a városba legalább. Gyere Szabi, menjünk, gyere fel ide a vonat tetejére. Jó van, ez itt nekem megint lefejelek valami. Ne, véletlen leugortam. De Az meg haltam. erre nincsen semmi. Így. Na, meghaltál?
De egy gyorsan még főbírsz jönni szerintem. Dehogy bazdok, már rég vége a vonatnak. Vagy tudja faszom, de én itt vagyok a megoldján. Na hát, elhagytalak. Na. Mindegy. Nem tudom mikor áll meg ez a szar. Nekem bevisz a gettóba a vonat. Te gyere ebből a vonatra valahogy, nem tudom. Jó. Pont bevisz a gettóba. Mit csináltál? Heat pillér! Oda néztem, a pofán csapott a heat pillér. Geci. Itt vagyok. Jó, szevasz. Hol látod azik itt velem még? Gyere gyorsan, még elérheted. De hogy megyek? Ó, itt a csávó. Ez ki? Mi a faszom? Bejepszem. Jaj, itt tőle lehet venni a rail... Hol a railgun? Bassza meg, a railgun nem lehet már megvenni. Szóval biztos meg lehet venni. Mi nem lehetne megtenni? Nekem nincs itt. Van V-points. Itt van muskét, amúgy nincs meg még nekem. Ezt a rohadt heat pillért befejeltem, geci. Oda néztem, azt mondjuk, hogy ott jön a heat. Hátra estem. Lehet, hogy kivették a railgunt amúgy, nem tudom. Nem is láttam a izébe se. Mekkora Nekem megvan a railgun még. Hát jó, hát aki megbírta szerezni, az nem gondolom megvan még, de hát, hogy kivették a játékból már szerintem. Figyelj, nekem itt van. Ezek szerint. A csávot még főbírt robbantani? Próbáld meg ki. Nem tudom. Na, Az igen! Miből vagy te, bassza meg? a célból. Ohoho! Hallgatta. Csávókám, miből vagy te? Ha? Hogy néz ez ki te? Úristen, ez a kopasz haj. Homer Simpson. Fejére kéne cuppantani egy vízi végtékumpát. Yeah. Itt a kaszinóm is, nagy kaszinó ez. Na. Jön a vonat, baszod! Á! Ne! Á, mindig ezt nem érjük már. Push. Nem jutunk át. Beleg átment a kerítésen. Bazd meg! Szabi! Felugrottál. Nem, azt hogy elfutottál onnan. Á! Ne. Hát geti. És ma nem belefutottam amúgy a rakétámba. Én bele is futottam. Itt előtted nekem. Elnézést! Ne! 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 Ettől is meg bírsz halni. Ezek szerint. Na jó keveset bírsz. Ja. 。
Azt jött. Áááá! Fejezd már meg, geci! Öj. Jó, befejeztem. Tyong! Ó, Hoppá! Azért megint kezdődik. ja. Ez nem lesz így jó. Megint harc lesz ebből a live. Hát akkor legyen harc. Hát az nem lesz jó, akkor megint ragerünk csak. Fél fog Nem baszni. baj. Bár nem is láttalak. Ó, itt a vonal! Mire? Nem Baszki! mozogos már, te hülye geci. Nem án! Ne, elbaszott. Baszom. Na. De geci Most jó. már nem érjük utol. De várjál már, az itt nekem vonja le a pénzt, hogy öllek meg. Hál' Ide Istennek. fizetésemet. Hál' Istennek. Vonja is. 30 000-et kaptam volna, ha egyszer se döglöttél volna meg még. Aj, hát beszoptad. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Great. So it's available for pickup at our nearest location, sir. Itt talán megint a vonat. Jó, bazeg nem bírok átszítni a dolgkerítésre, nem mindegy. Mindegy, hagyjad azt a vonatot. Már nem muszáj félmenni rá. What's up, pal? Okay, so who we talking about? Sure. Who? Okay, who we hitting? Call back when your brain has started working. De baj, hogy bírjuk egymást megölni, mikor egymással vagyunk? Fogalmam sincs. Ez rohadt érdekes.
take it this isn't a... Okay, how much are you putting down? I'm on it. Miért raknám rá a bounty-t? Mi ez tankkal? Hát, sok kérdés még válaszol meg. Látod, hogy tankkal jövök? Az a térképen látom, bazd. De kurja! Azt tudom, hogy nem látod. Hogy ne látnám? Menj már a kurva anyádba. Na az izének kell rakni magadat. Úgy látom, Menj már a aztán kurva nálam anyádba. Okay, my friend. I'll take care of the LSPD. Leave it to me. Pedig könnyű, hogy átteszed magad passzívba. Nem passzív maradtál, hogy magad módba. Modder geci. Na mindegy. Csupa vérpót vagyunk, bazd meg. Mit kéne csinálni? Nem tudom. Elbújjuk a tak mögé, hát ha nem lesznek észre a rendőrök. És nem vettek észre! Na, Az meg észrevettek. hála Istennek, jó teszik. Anyádat. Jó, öljék meg! Menj már faszomba! Anyádat! Tegyed csak magadat izében, ez így csalás. Nem baj, nem volt szó semmiről. Dehogy nem. Ja. Öljed meg a rendőröket. Kivettem magam amúgy belőle. Basznak is így már rendőrök. Oh. Köszi a izeit? Köszi a bounty pay-t, ami az én pénzem. Hát kíváncsi voltam rád bírom-e rakni a bounty-t. Biztos tudsz rá. Mi a fasz? Itt a vonat egyébként. Mindegy. Ideig úgyse visszajönni. A geci messze vagy. Na mindegy, már nem is kell vonatról lövöldözni. Már Van. egyszer megcsináltuk. Na. Elég lukani. Raktam rá 10 000-es bounty. Minek? Nem tudom. Hova menek? Öld meg magad, hogy megkapta 10k. Dehogy. Faszok rád easy airstrike mindjárt. De jó lenne. Az komoly, a imbotos. Itt egy autós! Megkapja mindjárt 10 000 dollár. Mi az a izét? Úttorlasz. Nem tudom, én is azt nézem. Jézus Isten. De kurva anyád, faszom, ott már nem működik a sniper. Olyan Nokia ez a fegyver amúgy.
Ne üssetek már, ne! Folyamatosan! Sniper és geci. Szüsség. Azt nem tudom, hogy hol vagy. Hol vagy? Nem mondod meg? Hello, you're through to Merryweather Security Consulting. Target confirmed. Jó, magunktól egy szarjáték. Geci. Ne. Anyám.